srácok, én Bence vagyok, itt van velem Marci. Halló! És most biózni fogunk, utána meg lesz duó, akkor majd meglátjuk. Most kezdünk egy kis buildfight-tal, a bemelegítésnek, aztán meg megyünk duózni. Várj egy kicsit, Marci, mert valami nem jó. Már nem mozog a képernyőn. Várj egy kicsit. Várjál. Várjál, Marci. Várjál. Most már jó, megjavult. Na hát akkor bocsánat, akkor elmondom újra. Sziasztok, én Bence vagyok, itt van velem Marci. Halló! És most kezdünk egy kis buildfight-tal, bemelegítésnek, aztán meg megyünk duózni. Lehet, hogy lesz egy kis boxfight is, 2v2, de az nem fix. Majd meglátjuk. Még vagyok még addig, akkor még bőven. Full box. Dead. Egy haltam. Na, mindegy. De úristen, milyen szar vagyok. Ezt nem hiszem el. Szerintem így unalmas lesz a nézőknek, hogy csak építgetünk. Na mindegy, most jön egy kis fájtocska is. Ja, ki tudnám ezt editálni? Ó, tudta, hogy én ott fogok kimenni. Berakom magam elé a fallat. És leesek, érted? Nem baj, akkor viszem egy... Vagy mégsem. Visszamegyek. Minden. Figyeljétek, srácok, hogyha megvan a videó, akkor utána nyugodtan lehet kommentelni, hogy milyen volt, hogy unalmas volt-e, hogy jó volt, hogy csináljunk még ilyet, és akkor... Vagy figyeljetek, lőj egy kicsit, Marci. Itt van a nevünk, rendeljetek be, hogyha akartok. Itt van Marci Hacker és Paraik RS 9002. És rendeljetek be, hogyha akar. Tudok mindent visszafállni, ugye Marci? Igen. De azért cheatereket nem akarok. Köszi. Meg nekem is sok a nevemben ilyen kis kiegészítésnek van benne az, hogyha tetszett. Basszus. Amúgy nem hacker.
mit csinálok. Nem vagyunk a legrosszabb játékosok, és nem vagyunk a legjobbak se. Nem kezdjük újra. Már Jó. Megyek. Le. Ezt kezdjük. várjál. Ne vagy meg. Megöllek, ma alig volt HP-d. Nem, 163 HP volt. De mindegy, akkor majd már mind a kettőnek full lesz. Bocs. Újra. Bocs, csak már annyira indultam volna. Oda beledítem már, hogy... Amiből végül triple lett. Mindegy. És mind a ketten mellesleg kontrolleresek vagyunk. Ja, én csak gépen játszok, de viszont kontrollerrel. Double legyik. Basszus. Betúrtad magam. Igen, gyakoroltam számtól, hogy kell bemenni a másikhoz. Armirelsz. Vagy invite-olt. Nem fogadom. Túrjál, úgy van. Ez elmocsok mód volt, de... Az volt a kezemben. Ne te! Bence! Beteszem. Halló? Mert most ez a helyes. Itt vagy? Csak visszhangzol és recsegsz. Ja, nem baj. Jössz? Bence? Csak én várjál. Mennyi van még amúgy ebből? Mi? Ebből meg mennyi van amúgy? Még van. Menjünk még kettőt aztán. Tesó. Jó, még ezt toljuk le, aztán mehetünk. És leesik, érted? Gyere fel! Az bajos. Azt kaptad? Nem kaptam. Elment mellettem. Fullag. Nagyon laggolok. Azt kaptam! Aha. GG's. Lépjünk ki. Azt menjünk battle. Vagy Na, zérozzunk. Most már nem menjünk zéro. Most már kiderült, hogy ugyanolyan jók vagyunk, amikor az iskolában ezzel összevesztünk, és most már kiderült, hogy ugyanolyan jók vagyunk. Nem? Vagy ne, maradjunk annyi, hogy ha Xboxon jövök, te jobb vagy. De a gépen jövök, én jobb vagyok. Biztos. Hát most is erre több killem volt, mint neked. Nem volt több kérled. De csak azért volt, mert megöltél akkor, amikor én más csináltam a gépen. Na, akkor menjünk zero buildezni, aztán... Ne. Vagy battle? Hát sima Battle Royale, tudod? Én olyan nagy vakmerő vagyok,
Hogy menjünk duót? Menjünk Peterhez. Ennyi már a medál. Igyekezem, olyan nagy menő vagyok, hogy menjünk duót. Azt akartam mondani, hogy olyan nagy menő vagyok, hogy menjünk squadot. Ketten. Nem. Menjünk a izéhez. A Peterhez. Tiéd a sötét, ennyi a medál. Figyelj, addig tartsd a frontot, mindjárt jövök. Oké. Na, itt halladnak, akkor... hát most áthoztam akkor Bence helyét. És hogy... na... és hogy most a Peterhez fogunk menni, megöljük a Petert, ennyi a medál, övé a Soti, és akkor pacekos lesz. Most már Bencét várjuk vissza. Úgy mi vagyunk Bencél az egyik legjobb duó. Ugye baráti körben is. Mi vagyunk Bencével a baráti körben, hanem talán a legjobb duók, hanem a legjobb duók, ugye baráti körben. Ez nagyon kedves tőled. Gyere! Na, akkor menjünk Peterre. Vagy hol menjünk? Oscar vagy Peter? Peter. Jó, enyém a mitik. Nem, enyém a medál. Ja, akkor ennyi most. Nekem a medálok kellenek. Meg még egy mitik kell nekem. Az SMG. Mely? A Valeria? Aha. Ami itt van, ennél a bossnál. A Request Replacer-nél. Bocsánat a kiejtését. Bence, addig beszéltünk, hogy mi vagyunk a baráti körben a legjobb duók, Kátya. hogy mi merészek vagyunk. Hát, hogy olyan merészek lennénk, akkor bevállaltuk volna a squadot is. De arról már nem beszélünk. Ja igen, arról már nem beszélünk. Be akarta lopni a házamat a gyerek. Már én szállok erre a fehér házra itt. Nem tudok menni, ha meghalsz. Nem fogok. Mindenkinek ezt a sotit kéne vadásznom, nem? Hoppácska! Kék autósoti. Kék autósoti. Nekem meg szürke. Tehát de nekem lesz métik, ha nem hallom meg. Nekem meg lesz megálló. De azért egy medált adsz, ugye? Valamelyiket. De akkor te meg egy mitiket azt a SMG-t. Ja, az SMG-t neked adom. De akkor ott a medál az enyém. Megölik a Petert. Tesó, megölték. Megölték a Petert. De megölték. Aki már megállt úgy, hogy milyen azt már. Feltevették a Petert. Nok. A medálosokat meg kell ölni, nem hagyj, hogy meg kell. Gyere, biztos bent vannak a... Nem! A medálost megöltem és rajtam van egy hülye duó. Bevárj! Csúsztam meg a lézereket. Nem a széknél vannak, gyere, menj oda a bármiért. Lelopoltam a medálos. Peter Soti az elmen. Ott kint, jó. Ott egy napos lesz, akkor ez a medálos. De ennél valami a Peter. Már. Fent egy ember, aki nem fog ölni. Mert úr. Megvettem a medálost.
Azt lőjed! Dajja van! Vigyed a pizzát! Meg ez sem kéne. Tomika! Szóval szád lő egyet, azt meghaltál. Jó, most már nem mond. Ide vissza kell jönni a medálosokért. Jó, ha ide adod az autósokra, az elég. Nem. Az autósokért. Az SM-két adom oda neked. Jó, nekem 8. Csak reboot. Gyors. Hú, gyerekek. Amúgy a lenokoltam medálos, jön ide. Szedj. Gyors. Már túlja. Persze vigyázz. Engem megölt. Nem tudok menni. Csak egy izén van. Jó, megyek, van hamarabb komban. Nagyon jó fejjel a gyerek. Kicsit jó az ajja. Wow! Gyere, itt van izé. 2 darab. Ne rakják hullát, meg kell a mamot. Hegyen, egy mögött. Kell Jövök. Neked te ilyenkor csicsettél. Menjünk be a gamba. Itt álljunk meg, hogy menjünk rá a medálba. Rájön, hogy jöjjön. Kamikaze vagyok. Jaj, mit jöjjön. Akkor mi az vas? Gyere! Egyet adsz. Sajnos egy kell. Vezess, menjünk rájuk az állásra. Nem jó, gyere, ezzel nem tudnak lőni. Ez olyan nagy van. Ez hazazessen már. Kösz. Jó fej vagy. Lesz a bunker. Szóval igen. Várjál. Sét. Nulla matin van szinte. És itt várunk be őkünk. Szerinted nekem mennyi matin van? Jön a vonat, fel fognak ráugrani. Fixen. Vigyázz! Vagy mi végünk odára. És meg kell kelteni. De miért reptél? Kézi körbe! Akkor nem kéne szállni. Itt vannak, gyere, segít!
Jövök. Szállj be! A Nisza az enyém! Amúgy az én ötletem volt. Ezek voltak a medálok? 2 medálos. Aha. Ne vedd fel ezt a medkited. Nagyon jó. Nálam meg nézd már milyen AR. Nálam figyelj, ezt elcserélel az AR-re. Nem. Habá! Mi erre? Dob ki. Milyen scope? Ez a második, ez. Ja, nem. Neked az AR-em kell? Ja, figyelj, Max, úgy adom oda, hogy a Sniper is, meg a Peter. Nem. Jó. Akkor melyiket? Ugyanarról szó, mondjál az enyém. Annak már mindegy. Jó, figyelj! Nálam 2 medál. Ja, és te ide adod a Pétert. Megyünk kocsival? Üljél be te, mert neked jobb a kocsid. És vezess be a körbe. Ezt a cash nem nyitjuk ki. Aha. Foglald el a cash-t. Mert abban lesz medkit. De úgy mióta ilyen tryhardok ezek a... mi az? Ezek a pub lobby? Amúgy. Finish? Dead? Hey, knock. Finish? Megyünk a szigetre, launchpaddel. Medkitet. Hát akkor megválok. Amúgy én meg elmegyek WC-re. Nyugi kis dolog. Nem. Perc, és jövök.
Csajok, emberek, visszatértem. Bence? Visszatértem. Mit csináltatok, nézőkkel? Semmit, én meg nem vártam már lemenni egy röszkítve, mert a kockáztattam, és most megírtam. Jó, gyere. Egyből glidert is. Neked van mobility cuccod? Hát amivel tudsz menekülni. Grappler, Donatello, semmi? Kettő medálos felé jövünk. Jó, én nem megyek fel. Tesó. De ezeket ha megöljük, az egyik medál a tiéd, másik meg az enyém. És szerinted megöljük őt? Persze. Miért ne ölnénk? Knock. Most dobjuk ki. De már biztos, hogy felszedte ennyi idő alatt. Igen, már felszedte. Meghalok. Én is. 200? 200? Meghalt a másik. Léci, a legasztályban nem kell hozni. Hallod? Gyere! Két Skype-re szuper csapat. Mi lett mamával? Eltört. Eltört a karja. Szarügy. Egy duó rám jön. Nem biztos. Nincs Mati? Ezért fogok elmenni. Nem jönnek utánam. Nekem kell ez a sniper. Nem, inkább nem. Bence, ezek addig fognak üldözni, míg a leheletük bírja.
addig fogni küldözni. De akkor hallod, menj már így úgy, hogy mert hogyha nagyon ránk szűzve, nem lesz jó. 2v, 2v, 1v, 1v. Ez bajos. 100. De egy Noki gyerek! Bevár! Direkt. Ready? És Noki gyerek. Mert amúgy máshogy nem tud ölni. Egysét úgy nyerte meg, hogy bevárta az összeset. Sőt, szuperhíró volt, de azért, amivel alapban állt. Vagy jöjjek Galaxival. Tesó, nem jövünk izével? Mi az, nem megyünk Zero Build rankedezni? Nem megyek. Battle Royale ranked? Na, én rankedet most nem akarok bukni. Lépsz. Galaxy Vice-t? Én hozok egy dummy-t viszont. Szirén, vagy dummy? Nekem is megvan mind a kettő. Hát a dummy-t azt tudom, a szirént is. Gyerünk gyorsan. Gyorsan. Itt van ez. Jó. Mit a banán? Halljátok, nézzük, látszik azt a banánt, nyomjátok egy követést, meg egy lájkot, meg a csengőt is nyomjátok, hogy tetszik a videó, de kövessetek be, meg minden dolog sem, hogy azt kompul lesz. És mindegyik őtök tudja, legtöbbőtök, hogy Pilit elrabolták. Ezért, Egy hirtelen kiszabadítani. Hogy segítsük. hogy minél feliratkozzatok és lájkoljátok azt a videót. Megosztátok, meg benyomjátok a csengőt. És akkor Pili kiszabadul. Vagy örökké ott marad szegény Pili. Igen, elrabolták. És most megyünk és megkeressük azt, aki elrabolta. És mindent tudjuk kiszabadítani a Pilit, meg a Pilit, meg a csapdáit, meg követéssel. Kiszabadítjuk Pilit. Együttes erővel ki tudjuk szabadítani. Igen, szabadítani a Pilit. Amúgy meg ennyi ma medál. Ennyi meg a Igen, a Montage-el. És minél többen megnézzük, ha ezen a videón meg lesz az 1000 néző, akkor lesz még egy, és ott is megpróbáljuk szabadítani. Se több, se kevesebb. Bence, rajtam! Már leszálltál ott? Sajnálom. Én már itt vagyok. Hoppácska, egy zöld hammerrel kezdünk. Én meg egy knock. Bence! Jöhetek le a slurpös házhoz. Kettes szkópú lila sniper.
Lejövök a sztor. Nem tudok. De én nem tudok. Próbálok, Bence. Jó, akkor már nincs olyan nagy baj. Csak nincsen shotim. Ott a botok öltek. Rossz látok. Ott szalad egy gyerek, megyek rá. Jó, azt tolom. Kezdőjátékosnak tűnik. No? Travis Scott backlingje van. Nem tudok. Majd megyek oda a medálért. Kell. Játékos nincs ott. Nincsen rajta scope, de majd tudsz rárakni szépen. Letörted a shieldjét. Kex! Medál! Nem vettem fel mitiket. Nem semmilyen mitik. Taylor Swift, dead. Azt hittem más simából. Gyere, itt lesz a safe. Ennyi magát chest. Persze. Jó, meg az ammo, az enyém. Még. Jó, tiéd lehet a többi. De szar. Kell grappler? Nekem egy shotiból kéne jobb. Mi? Akkor ide adott az rossz a scope. Az SMG-n tudom. Nem, ezen. Akkor ide adod? Milyen ez van érte? Amúgy ott volt lent grappler. SMG ammót. Az mi a halál? SMG. Ja, tényleg! SMG-be amúgy. Miért teleportálsz el oda, tesó? Gyere vissza. Gyere már abba a büdös szarba, vagy mi az? És még, hogy én nem vagyok családbarát, persze. Bence a futár hozta,
Itt lesz az SMG, amely megyek meg a medálra. Futár. De ott én a Valeriához megyek. Ott tiéd az SMG. De akkor majd gyere. Van rajta a scope az SMG. Milyen? 1,30. Ez 1,30-as. Egy nap. Rajtam nap. 85. Dead. Kell kettes scope. Gyere a bossra. Oké. De itt ennyi van medál, ugye? Itt tiéd meg az eset. No. Én alám. Köröm. Jó, én megkapom. Add ide. Gyere, Tudom. Baromi erős botok. Ez egy lehet, hogy egy jó ötlet. Nem lehet, hanem biztos. Akkor rejtsd el te. Én ebben nem vagyok jó. Rejtsd el te. De hallgatom, mennyi van ezt? Direkt kitettem Nem nyitom ki a gatchestet, nem kell. Nekem csak ez a shoti kell. Milyen? 4-es. 4-es kell. Ne vedd fel ezt az enyémet kitet, hadd megkitesz. Nézd, ide, figyelj, itt senki se vesz észre. Most miért kell tőlem kilépni azért, mert most kinyitottam a gatchest? Nem, mert magadban nyitott ki, azt én is akarok tolni, nem csak te. Én csak egy kék. Én csak 2 hammer pumpot, vagy izé. Kék hammer pumpot vettem. Ki. Itt van egy dombon. Knock. Finish. Előtt, gyere! Megyek. Ne rajtam. De jó, amúgy ide hívsz, meghalom. Tudom, most annyira szépen. Gyere, leszel. Léci, gyere, hallod? Gyere már gyorsan, már fel tudtam. De nem tudlak. Mert rám jön a gyerek. Hátulról. A nyarébb. Gyere. Szóljál, ha lőnek felülről. Jó, gyere Bence be a házba. Ide. Bence. Shhh.
van Slurpordó, gyere! Nem, abba a házba jöttem be. Gyere! Rakj egy gulát! Jó? Itt van hátén. Megkísérd, hogy valamit van. Nézem. Bence, gyere! Hol vagy? Itt vagyok. Edd meg! Az van nincs. Nekem csak medkitem van. Gyere, menjünk fel ezzel. Mivel? Mivel mutasd? Ez hova visz? Csak ne ki a nyílt mezőre. Jó, gyere. Jó helyre visz? De itt a gyerek. Ott fájtolnak. Nekem bebagolt a sever. Ez a csatorna, az bebagolt nekem. Salt White. Azt rajed? És elő! Már elment? Ott van! Előttünk! Vigyázz! Hol? Előttünk! Vigyázz! Látom, de hol? Ott van! Ott! De miért kell utolsó 10 év, ezt nem értem. Ne take duelezzél, te béna. Te béna, ne take. Ennyi volt ez a videó. Lájkot. És ne felejtsétek, szabadítsuk ki Bélit.